you're going to die. Fesztivált nem nagyon lehet megúszni legjobb mellek vagy fenekek nélkül, úgyhogy most megkeressük a volt legjobb dekoltását. Én nagyon büszke vagyok a dekoltásomra, egész télen erre gyúrtam, ez látszik is, nyilvánvalóan. Ami jó izmos és ki van gyúrva. Csak úgy látom, hogy olyan szálkás. Gyúrsz vagy ilyesmi, tehát a testépítést végzel? Ez már rám. Kevesen vállalják be ezt az ősi férfiasságot. Ja, ilyennek születtem. Néha le kell nyílni, néha nagyon elbúrjánzik. Nehéz karban tartani? Hát, ja, azért egy ilyen melleket azért nehéz, rá kell dolgozni, meg azért tudod. Inzultálni szoktak a lányok. Szoktak, tehát megláttam őket, szerka föláll, annál nagyobb nincs, öröm nincsen, nem? Én kickboxolok és thai-boxolok. Te sem szoktál féltékenykedni, hogyha kiteszi magát? Engem nem zavar, aki teszi magát. Nyugodtan nézzék. Végülis az enyém. Nekem ilyen stílusom van, ilyen kis lógós, kis csöves. Ez egy paporos zsarbonborító. Ezek már külön elgondolásokból születtek. És miből? Nem tudom, tetszett. Divatbuzi vagyok nagyon, és akkor emiatt. Tiédnél láttál szebb dekoltást? Eddig. A nőjéből biztos. Férfi? Azt nem nézem meg. A dekoltásod, miért borotválod? Azért, mert szerintem praktikusabb, és a barátom is ezt szereti, hogy borotválom. Vágod, de nem vakon szőrös, de hogyha leborotválom, még a mellemnek is nagyobbnak látszódik. De nem szoktak ilyen megjegyzéseket tenni, utána fütyölni, vagy ilyesmi? Nem, én nem találkoztam szerencsére. Mindenki Nyilván nagyon zavarba normális. is jönnék. Tavarba jönnél? Hát persze. Melyik lány szereti, hogyha utána fütyölnek különböző különműves figurák.